Szevasztok srácok, és üdvözöllek titeket nem csak egy új videóban, hanem egy új edzésblogban is. Kicsit nagy kavarodás lesz a szeptember, nagyon-nagyon sok minden fog történni. Ezek közül a legfőbb az nyilvánvalóan a jövő héten az alkalomra érkező tetoválás, aminek köszönhetően nem elég, hogy új blokk van, még az új blokk szinte teljesen fel is borul 2 hétre, de igyekszem a lehető legtöbb edzést lenyomni, amennyit csak le lehet. Ennek megfelelően most azt beszéltük meg, hogy bár az edzésbeosztás szerint az utolsó nap lenne egy hétvégi SBD nap, viszont ma ezzel fogunk kezdeni, annak érdekében, hogy minél több edzést le tudjak darálni még a tetoválás előtt, ami most azt jelenti, hogy a következő 8 napból 7-et fogok edzeni, és 1-et pihenni nagy valószínűséggel, avagy nagyon maximum 2 pihenőt fogok tartani, hogy legalább 6 edzést le tudjak tolni, legalább másfél hétnek megfelelő edzést le tudjak tolni a következő napokban, mivel jövő héten kedden és szerdán ugye felkerül az alkalomra a tetoválás, és utána nyilvánvalóan kell kihagyni pár napot, ameddig fóliázni kell, illetve felhúzásból még lehet, hogy egy icipicit többet is, mert ugye a szumó húzásomnál az alkalom az érintkezik a combommal, és nem lenne jó ott húzogatni a friss tetoválást. Ennek megfelelően pedig most megyünk, és megcsináljuk az első SBD napot, ahol 6 ismétlés guggolás 137,5 kilóba, 1 ismétlés 3 másodperces 3 számolós megállítós fekvenyomásvár 107,5 kilóba, és 215-be várna egy dupla felhúzás, de hogy őszinte legyek, azon gondolkozom, hogy toljuk már meg egy kicsit följebb, szerintem 220-ba fogjuk húzni, de majd meglátjuk. Most ugorjunk az edzésre, utána pedig nagy valószínűsége, hogy szép hosszan tudjak nektek edzés videót egybevágni. Rögtön bele is vágom majd a második napi edzést, ami a fő fekvenyomás lesz, és utána fogunk majd beszélgetni ismét. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm screaming. Okay, it's a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit. Have no shame, I admit it. They can find me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now. Megérkeztem az utolsó edzésre, ahol is guggolni fogunk 165-be egy triplát. Nem gondolnám, hogy olyan nagyon nehéz lesz, ami teljesíthetetlen lenne. Szerintem le fogjuk tolni, túlesünk rajta. Nyilván most így az edzések megpörgetése miatt eszméletlen nagy izomlázam van, de majd szétkenem magam Nikoflex-szel, meg reumakrémmel, aztán megoldjuk a helyzetet. És ezzel pedig az első 7 edzésének a végére is érünk, csütörtökre. Na igen, ez a helyzet, ugyanis most csütörtök van, és végre végzünk az edzésekkel, ugyanis szombaton már kezdem a második hét edzéseit, hogy a jövő heti alkartetoválás előtt a lehető legtöbbet le tudjam tolni, meg tudjam csinálni, és majd utána, egy pár nap pihenő után kezdjek bele majd a harmadik hét edzéseibe. Nagyon fáradt vagyok, megmondom nektek őszintén,
ez a hét így olyan szinten össze van zsúfolva, hogy most egy másfél órám lesz edzeni, de semmi probléma, letoljuk, megpörgetjük, megcsináljuk, mert ezt követeli a terv, és a tervet követnünk kell, ugyanis olyan számok vannak a végén, amikre megsugom, én még tenni is akarok egy kicsit, mint mindig. Eszméletlen totált fogunk tenni a legvégére. És utána még valószínűleg, hogyha jól sejtem, lesz egy olyan blokk, ahol még szingülökkel fogunk haladni előre, és egy igazán ütős decemberi zárás lesz az évnek. Én legalábbis ebben reménykedek, aztán meglátjuk, hogy alakul a történet. Megiszogatom még az utolsó pár korty, kivételesen nem fehér monsteremet, és ilyen rózsaszín baby girl hangulatba tolom. Utána pedig igyekszem még a héten valamikor fölvenni egy kis értelmes beszélgetős részt és egy outrót nektek, de nagy valószínűséggel ezt nem a teremben fogom megtenni, hanem majd otthon. Egy picikét nyugodtabb fejjel, nyugodtabb környezetben. Ott találkozunk, most pedig nézzétek meg a 165 triplát. I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know, better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes, call me aggressive with my flow. Call me offensive even though Joe, I ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left. And I'm not quite there yet, but those words they'll... Srácok, nagyon rohanós volt így az első hét, tekintve, hogy igazából 4 nap alatt toltuk le az egészet hétfőtől csütörtökig, de mint tudjátok, muszájak voltunk, és ez így is van rendjén, le lett tolva minden. Időközben igazából később jöttem rá arra, hogy nem vettem föl outrót és semmiféle elköszönést tőletek az előző videóhoz, úgyhogy időközben már most a második edzéshez készülök a második hétben, és technikailag még mindig az első héten tartunk, és vasárnap van, de ezt félretéve úgy tűnik minden pörög ahogy kell. Mindösszesen pár nap választ el a tetoválásig. Azt még nem tudom, hogy melyik videóba fogom belerakni, de mindenképpen majd látni fogtok róla a képet, videót, minden egyebet. Annyit még mindenképpen szerettem volna nektek mondani, hogy ne haragudjatok, hogyha nem volt tökéletes a hang, illetve a képminőség a héten, ugyanis egyszer elfelejtettem elvinni magammal a második telefonomat, amin zenét szoktam hallgatni, úgyhogy meg kellett oldanom úgy, hogy egyszerre tudjak zenét hallgatni és felvenni. Úgyhogy ilyenkor ugye az iPhone-nak a fotómódból indított videójával videóztam végig, és így visszanézve azért nem annyira folyékony, mint hogyha egy normál videót vennék, de ez van, egyszer ezt is túléljük. Nincs más hátra, mint ezt a videót most már itt lezárni. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek és ezzel is támogattok, hogyha tetszett, iratkozzatok fel. Pár hét és sokkal összeszedettebben fogok már nekiállni ennek az egész videózásnak, de most ez a szeptember, ez katasztrofálisan káoszos. Jó edzéseket, srácok, találkozzunk jövő héten is. Sziasztok!